Biztos te is láttál olyan videót, amiben őrülten profi Minecraft játékosok parkuroznak, blokkokat haigálnak össz-vissza és úgy harcolnak, mint valami mutáns állatok. És te nézed és magadban. Hogy csinálja ezt? Na én megmondom, hogy. Nagyon egyszerűen. De ha kíváncsi vagy, iratkozz fel és lájkolj. Na nézzük is. Az illető megfogja az OBS-t és a Minecraftot. Letölt egy bedvás pályát és beírja a chatbe ezt a kommandot. Ezután felhív pár ismerőst, hogy játsszon el egy színdarabot egy videóhoz $1. Elindítja az OBS-t és levideóz egy ilyen jelenetet. Na és hogy miért megy ilyen lassan? Hát mert a command, amit beírt, ezt csinálja, és nagyon egyszerű lesz pár trükköt összedobni. Na és mikor megvan a videó, csak felgyorsítja, hogy normálisnak tűnjön. Ezután bedob egy ismert zenét és kész is a videó. Ezzel bárki lehet híres, mert minden ilyen videót több millió ember néz meg. Mindenkinek könnyebb lenne ezt csinálni, mint valami egyedi sok munkát berító videót elkészíteni. Na de mindegy, ilyen lett a YouTube, és ezért mutattam, hogy kell ezt csinálni. Próbáljátok meg, és 1 hónap után írjátok meg kommentbe, mennyi feliratkozót sikerült összeszedni ezzel a módszerrel. És ha meg lesz a 100 like, a következő videóban is csinálok egy csatornát, és megnézzük, hogy berobban-e. Na de ezzel be is fejezem a videót, én Falubi voltam. Sziasztok!